Többször gondoltam már arra, hogy szeretnék belevágni az ügyvédmarketingbe, mert nagyon szerettem volna elérni, hogy olyan ügyfelekkel foglalkozhassak, akikkel én igazán szeretek, és hogy belőlük legyen minél több. Viszont elég gyorsan rájöttem arra, hogy ez nem fog egyedül menni. Nem nagyon volt ötletem, hogy ebben ki tudna segíteni, mert az, hogy ügyvédek vagyunk, szerintem egy plusz olyan nehezítő faktor, amitől hát nem olyan egyszerű belevágni ebbe az egész marketing dologba. És akkor megtaláltam az Álompraxist, ami, hogyha jól emlékszem, egy ügyvédpodcastot hallgattam a Klaudiával, és akkor utána elkezdtem rákeresni, hogy ez micsoda, meg hogy működik, és akkor felvettük a kapcsolatot, és nagy szerencsémre indult egy 8 hetes tréning éppen, és nagyon örülök, hogy belevágtam, mert ez tényleg pontosan az, amit szerintem mi keresünk. Egyrészt segítenek, hogy a marketingben mik az első lépések, és hogy kell ezt jól felépíteni, úgyhogy lehetőleg ne rontsuk el, és ne menjen el a kedvünk az egésztől rögtön az elején. Másrészt ott van Klaudia, aki ügyvéd, szóval pontosan tudja, hogy mi az, ami minket aggaszt, meg hogy ügyvédként mi az, ami hasznos, és mire kell nekünk odafigyelni. Nekem nagyon tetszett az is, hogy rengeteg technikai kihívás is van ebben, amikkel segítség nélkül hát szerintem teljesen el lehet veszni, vagy meg lehet akadni, és elveszi az idődet, meg a lendületedet az, hogy ezeken keresztül rágd magad. Ebben is kaptunk nagyon sok segítséget, abban is, hogy legyenek ötleteink, illetve tényleg lépésről lépésre épül fel ez az egész, tehát nem az volt, hogy rögtön az első alkalommal már teljes mélyvíz, hanem mindig minden szépen fokozatosan, és nagyon klassz, hogy többen vagyunk, és egy ilyen támogató közösség alakul ki ebben az egészben, és segítünk egymásnak. Úgyhogy szerintem, aki ilyesmin gondolkozik, de még nem tudja, hogy kéne belevágni, az keresse az Álompraxist.